Sziasztok, én Peti vagyok, és a mai videóban itt lesz velünk Szuni. Sziasztok! Akivel azt a videót fogjuk elkészíteni itt a nagy kánikulába, hogy egy kicsit leütsük magunkat, hogy egymásnak magunkról teszünk fel 5 darab kérdést, és ha a másik nem tudja rá a helyes választ, akkor egy egész pohár vízzel le fogjuk önteni. Hogyha valaki 5-ből 5-öt nem tud, akkor teljesen vizes lesz, de ha viszont tudni fogja az összeset, akkor megúszhatja szárazon és élvezheti ezt a 40 fokot. Szóval szerintem kezdjük is. És ugye úgy lesz, hogy mindketten összeírtunk már a telefonjainkban 5 darab feladatot, és viszont az, hogy ki fogja elkezdeni, azt nem máshogy fogjuk eldönteni, mint hogy egy körös kőpapírollót fogunk játszani, és aki nyer, ő lesz a második, szóval a vesztes fogja kezdeni. Jó, akkor én veszítettem, ezért én fogok kezdeni. Nekem az első kérdésem az nem más volt, mint hogy hanyas méretű a lábom. 46. Igen, elfogadom, mert pont 46-os a lábam, szóval ezt most megúsztad szárazon. Az én kérdésem nagyon változatos, ennél sokkal másabb. Hanyas cipőt hordok? 43, 44. 43. De akkor elfogadod? Igen. Még mindig mindkettőnknek melegünk van, és még semmelyikünk nem lett vizes, pedig direkt hideg vizet törtöttünk a pohárba, hogy legalább legyen benne jó is, hogy nem az, hogy melegben meleg víz. De akkor az én második kérdésem pedig az, hogy melyik országban szeretnék majd szívesen élni a jövőben, és ez 2 darab ország, ahol szívesen élnék. Amerika Igen. és Anglia. Nem, az első az jó volt, a második pedig Magyarország. Jó. Szóval ezt félig fogom elfogadni, és ezért csak fél pohár vizet fogsz kapni. Kérdésem, mi a kedvenc üdítőm? A kóla. Nem. Fanta. Ne! De várjál! Jó, akkor most én fogom meg. Jó, csak hova rakom? Oké. Bazzeg fele. Nem baj, oda van. Nekem a harmadik kérdésem Szunihoz az viszont az, hogy mi a kedvenc színem? Ja, és 2. Nem, jó, akkor a legkedvencebb színem. Akkor 1. Kék. Volt régi. Mármint hát még mindig, az csak milyen kék. Mint a nadrágó. Igen, ez a tenger halványkéknek hívják, ja. Jó. Kérdésem, hol vettem ezt a napszemüveget? New Yorker. Nem. Hol? Balatonon. A tánctáborban. És még ott voltam. Várj, ezt ragd, léci oda. Ha megint mellé megy, akkor vizes lesz. Így jó. De várjál, vizes vagyok. Jó, csak még tört. A következő kérdésem Szunihoz, ami már az utolsó előtti lesz nekem is, meg neked is, hogy mi a kedvenc ennivalóm, és ez 3 darab. Hogyha egyet nem tudsz, akkor ugyanúgy nem fogadom el a választ. De ezt így honnan tudja? Hát, mivel már mondtam, meg sokszor eszek olyat. Akkor gyrosz, Igen. a klub szendvics, a Montanában. Nem. Már mindig azt kérsz. De nem, csak ha nem vagyok annyira éhes. De a 3 kedvenc kajám, az nincs benne. Igen, a gyrosz eddig jó volt. Ennyi. Akkor feladod? Na, még van 2. De egyet már nem találtam el. Hát jó, akkor elmondom, hogy a gyrosz az, ami eltaláltál, a pizza és a hamburger. Pedig ez lett volna két. Na Szuni, mondd, hogy milyen érzés, hogy egyenlő helyre behoztuk a... Az a legjobb, mikor lassan folyik végig. És akkor most fog jönni Szuninak az utolsó előtti, aztán áttérünk a döntőbe, mert eddig egyenlő az állás, és ha a következőt kitalálom, akkor ugyanúgy egyenlő marad, de ha nem, akkor Szuni átveszi a vezetést. Kérdésem, mióta táncol? 6 éve. Igen.
De már raktad le reflexbe a telefont. Jó, mert úgyis ügyes leszek a következőkből. Jó, akkor most jön a döntőkör, ami mindent eldönt, hogy vagy ugyanígy egyenlő marad, vagy egyel több lesz mindenkinek a pontja, de egyenlő marad, vagy valamelyikünk veszít, és remélem, hogy Szuni lesz. Nekem az utolsó kérdésem az pedig nem más, mint hogy milyen ízesítésű limonádé a kedvencem. A mentás. Nem. Lájmos mentás. Nem. A sárga-dinnyés. Ez rám jött! Várjál, nekem már nem is kell megtölteni a vizet. Igen. A következőt kitalálom, akkor én fogok nyerni, de ha viszont nem, akkor lelocsol és egyenlő lesz az állás, szóval innen Szuni, te már nem nyerhetsz, max egyenlőre hozhatod föl, de nyerni már nem tudsz. És ugye eljöttünk a végéhez, és Szuni felteszi a kérdést, és amit elfelejtettünk az elején mondani, hogy a vesztesnek viszont az lesz a jutalma, hogy egy egész nagy vödör vízzel le lesz öntve, de viszont ha egyenlő lesz az állás, akkor mindketten leöntjük a másikat egy nagy vödör vízzel. De azt mondom, most rajtad múlik, hogy csak te kapsz vizet, vagy kapok én is. A kérdésem, hogy mi a telefonom pontos neve? Azt tudom, hogy Huawei. Huawei Y. 2 számjegyű vagy egy? Van benne egy szám, meg még 2. Még 2 szám van. Mi van? Jó, nem tudom. Mi? Y62. Képzelhetetlen lesz, azaz mindketten fogunk kapni vizet a végén, és egy jó nagy vödörrel, szóval ne is húzzuk a szót, inkább öntsél le. Miért mennyit? Rád nem? Aha, de még marad benne. Ha nem nyál lenne, akkor lenne a Ezt meg kell csinálnunk tényleg. Hát na szóval itt vagyunk, és kitaláltuk, inkább már nem találtunk olyan nagy vödröt, amire gondoltuk, azt nem találtuk meg. Szóval találtunk egy ilyen slagot, amiről ilyen erősen működik, és ezzel fogjuk egymást lefröskölni, és akkor Szuni lesz az első. Ez esküszöm olyan, mint amikor autót mosol. Ez nem ilyen vissza. De nem jön vissza. Már ki kell pöckölni. Hol? Ja. Nem mondtál. Úgy. Bent a leírásban megtalálhatjátok az én Instagram oldalamat, meg Szuniét, plusz a Facebook oldalamat, amit készítettem egy nappal vagy 2 nappal ezelőtt, amit ha belájkoltak, akkor ott is látni fogjátok, és nyomon követhetitek, hogy mikor töltöttem fel új videót, és mindenkinek további jó nyarat, sziasztok!